Vladimir Vladimirovics, őfaszkalapsága, Lego Duce, Barbie Hitler, na, Disney Putyin, Tacskó Horthy, Tescós Napóleon. Egyre ocsmányabb a stílusod. Na és bassza meg! Le van szarva! Bazd meg, mi van? Valami bajod van, bazd meg! Nem bassza meg a kibaszott kurva, bassza meg faszát, aki megbassza a geci, bassza meg a szétbaszott kurva, bassza meget! Mert megbaszom azt a kibaszott beled, bazd meg! Te baszott geci fejű baszott basság! Sosem voltam vagyonos ember, most sem vagyok, nem is leszek. Putyin elnök úr narkos geci szereplője az európai politikának. Ferenc vagyok a hegyről, ki megbasz titeket egyből. Há! Nézd el a gyomrot! Miért fogyalkulhatnak? Ha valaki kemény, üzenjen nekem. Szeretnék ezt a nővet, ezt én villomáló. Vidékre, akárno. Up, D, ari, up, D, ari, up, D, up, D, ari, up, D, ari, up, D, ari, up, D, Mert megbaszom a lyukat, bazd meg!